Az 1956-os forradalom és szabadságharc rendkívül sok sebesültjét, legyen magyar vagy szovjet, itt látták el a Sziklakórházban. Ennek ellenére sajnos a személyzet munkáját igazán sosem ismerték el, sőt, sokukat kifejezetten hátráltattak az itteni szolgálatok után. Én Varga Ákos vagyok, a Sziklakórház egyik történész múzeológusa, és ha szeretnétek megismerni néhány visszaemlékezést ebből az időszakból, akkor tartsatok velünk! Dr. Balázs Attila a Vas utcai kórház orvosa volt, és az 50-es években családjával itt lakott a Várnegyedben. 1956-ban a harcok megkezdésekor még nem is tudtak a Sziklakórház létezéséről, csak november 4-e után költözött be ide a családjával, hogy biztonságban legyenek. Ezután Balázs sebészként dolgozott a kórházban, lánya így emlékszik erre az időszakra. Senki nem léphetett be fegyverrel, a portán le kellett adni. Vegyesen szovjet és magyar katonák is feküdtek a kórházban. November 4 és 7 között rengeteg embert hoztak be mentőautóval, teherautóval. 90%-ban férfiak voltak, de volt néhány nő is. Főként talán középkorúak voltak. Volt, hogy édesapámnak egy hétig kellett egy húzamban műtenie. Dr. Boros Vida az 1950-es években Budapest első kerületének a tisztifőorvosa volt, így az ő felügyelete alá tartozott a Sziklakórház is. A forradalom és szabadságharc idején összetűzésbe keveredett a szovjet katonasággal, amit bár hamar tisztáztak, később emiatt mégis bíróság elé állították. November 4-e után azt a telefonértesítést kaptam, hogy szovjet katonák akarnak a Sziklakórházba bemenni. Ezt az értesítést a Sziklakórház igazgatójától kaptam, tekintettel arra, hogy ez a Genfi Vöröskeresztes egyezménnyel ellenkezik, ezen felháborodtam és azonnal a Sziklakórházba mentem. A működő szovjet csapatok egyik egészségügyi parancsnoka kíván a polgári betegellátás helyzetéről tájékozódni, a Genfi egyezmény szellemének és szolgálati szabályzatának megfelelően. Ennek ismeretében az ott lévő szovjet orvos századosnak a Sziklakórházat teljes egészében megmutattam, és mindenről a legkészségesebben felvilágosítottam. Győri Gizella 1956-ban az Állami Védőnőképző Iskolának volt a tanulója, és többen magával jelentkeztek a Sziklakórházban szolgálatra. Állandóan segítségként voltak jelen a betegápolásnál, illetve az aktuális teendőket látták el. Győri Gizella közel egy hónapig dolgozott a kórházban, és csak december 22-én hagyta el az intézményt. Október 25-én jöttünk el az Állami Védőnőképző Iskolából, aláírattak velünk egy papírt, miszerint az intézet kötelékét saját felelősségre hagyjuk el. Mi pedig azt mondtuk, hogy oda megyünk, ahol szükség van ránk. Amikor megnyílt a kórház, akkor jött le a főorvos és 5-6 tanuló védőnő. Külföldről nagyon sok csomagot kaptunk. Ebben csokoládé, déli gyümölcs is volt bőven, úgyhogy azt a betegek is kapták. Mi az étel kiosztásánál segítettünk. Állandó szolgálatban kellett lenni, mert ha egy sürgős esetet hoztak be, akkor nekünk is helyt kellett állni. Esetleg egy-egy órára mentünk ki sétálni a várba. Balogh György 1956. november 5-én került a Sziklakórházba, miután egy eltévedt lövedék megsebesítette. Nem vett részt a harcokban, nem volt nála fegyver, egyszerűen csak hazafelé sétált a szüleitől. Egyszerre 2 orvos műtötte, egyik a kezét, másik a hasát. Közel egy hónapig lábadozott itt a kórházban. Egyszer jött egy ilyen bekecses parasztember, mert direkt feljött vidékről Pestre, és hoztak egy szekér kaját. Mondta, hogy ezt direkt maguknak hoztuk, fogyasszák egészséggel. Ilyen volt akkor az összetartás. Amellett az orvosi ellátásról is szeretnék valamit mondani, tudnélik ott nem volt kivétel. Mellettem egy orosz őrnagy feküdt, akit véletlen a saját katonái lőttek meg. Elsült a fegyver, vagy a fene tudja. Az ugyanolyan ellátást kapott, mint a többi. Lobmeier Kornélt 1956. november 4-én a Sándor palota mellett egy megpattant lövedék sebesítette meg. Társai idehozták a Sziklakórházba, ahol azonnal ellátták. 11 napig volt idelent, és miután kezdett javulni az állapota, már a személyzetnek is segített. Nem tudtam, hogy van Sziklakórház, egy magyar katona fiú, aki összefogott minket, ezt az ad-hoc csoportot kísért le ide. Itt jöttünk le a fedett lépcsőn, és itt léptünk be a főbejáraton, ahogy most is. Itt mindjárt megvizsgált egy orvos. Kérdezte a sebészorvos, hogy álltok, fiam? Nem tudtam neki mit mondani, mondom, hát kilőttek. Hál' Istennek jól megúsztam. Fölhasadt a szemem fölött, össze kellett varni, a zsebkendőmmel tartottam, amikor jöttünk le.
Az 1956-os forradalom és szabadságharc a Rákosi korszaknak, illetve az 1953-at követő óvatos enyhülési folyamatoknak volt az eredménye. Az október 23-át követő napok sikeresnek bizonyultak, a forradalmi követelések megvalósulni látszottak. Azonban ma már tudjuk, hogy ez sajnos nem valósult meg. A szovjet hadsereg november 11-ére az összes ellenállási gócot felszámolta Budapesten. Ha szeretnétek hasonló tartalmakat látni, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, kövessetek minket Facebookon, vagy gyertek el ide hozzánk a múzeumba. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!